uraim, Gödöcs Tibor! Isten hozott, szevasz! Foglal helyet! Ugye miután a lakodalmadon ott voltam, tehát elég nehéz megkérdezni, hogy megnősültél az idén. Igen, megnősültem, Sándor. Oh, well. Megnősültem, de Gregor Bernadett még nem érdeklődött. Egyébként szeptember 11-én volt a szertartás, mert gondoltam, a július 4 a függetlenség napja durva lenne. És mondták, hogy az életem legboldogabb napja, vagy annak kéne, hogy legyen, és mondták, igen, és amikor megkaptam a BMX-et. Képzeld el, egyszer voltam tanú. Nem mondod? Igen, pont az én esküvőm előtt pár hónappal, Pepe barátom is megnősült, csak az érdekesség kedvére egy másik csajt vett el. 15 év mondhatjuk, után, hogy hagyományőrző. Igen, 15 év után házasodott ő, úgyhogy 15 év után a nász éjszaka nem volt az a klasszikus zsákba macska. Mint hogyha azt mondanák a 15 éves autódra, hogy egy kört. Meg kell húzatni az egyenesbe, ki kell pörkölni a kipufogot, úgyhogy egy előbb. De ott ér felelőtlen az ember egy tanú szerepkörbe. Olyankor nagyon kevés elég egyébként a röhögő görcsöz, hogyha azt mondom Satupad, vagy a Magyar Közlönyből olvasok fel, vagy Schmidt-Pától idézek, azon is röhögünk, teljesen mindegy. Hát Orbán Viktor autójában valószínűleg van egy ilyen bologató Schmidt-Pál kutyus. És innét köszöntjük a médiahatóság minden kedves tagját. Na szóval tanú voltam, és mondta az anyakönyvvezető, hogy 2 szív, 1 bankszámla. És nem olyan nagy poén, de hát szétröhögtük, jöttek a nagynénik egyenruhába, Jerseybe, vannak olyankor a nagynénik. Ők sírni jöttek, és szétröhögtük, úgyhogy megsértődtek teljesen. Ezek azok a nagynénik, akik később hajnaltájt, porcukros bajusszal elkezdenek kacsatáncolni. Gonosz vagy! És a férjük meg 3 percenként találja meg a vőlegényt, hogy hely gyerek, nász éjszaka! Van még itt kaszinó tojás? Úgyhogy ezt próbáltam egy átidalni, és amire utaltál, később elestem, hát nem jött össze egy forgás az egyik nagynénivel. De ez már a saját Lacidon volt. Igen, hoppá, regénytechnika, bocsánat, átléptünk. Igen. És hát ezt 6 helyről fotózták le, mert az egész család japán turista csoporttá alakul, mindenki fotóz mindenkit, nem is vették észre, hogy elesek, csak látták, hogy Tibik elesett, nézték vissza a fényképező. A felkért fotósunk az olyan részeg volt, hogy 9 után már nem zoomolt, hanem közel ment. És ő is mosolygott, pedig nem is ő volt a képen. Igen, de én nagyon büszke voltam rá, hogy nem volt vonatozás, hogy nem aláztuk meg magunkat és a méltóságunkat őriztük, és most kaptuk meg a képeket, én vagyok a mozdony. A feleséged nő, ugye, ezt a mai világban hangsúlyozzuk, tehát tulajdonképpen egy teljesen hagyományos választás volt, ugye. Az megvan, amikor a kiskor mondja a papának, hogy másnap elhoznám a mennyasszonyomat bemutatni. Ez nagyszerű. Megint egy pasassal mondja a papának, hogy papa drága, hát itt van a mennyasszonyom Béla. Öregkó néz, azt mondja, hát nem egy tipikus zsidó néz. Na, hát te ismerted, csak hogy zárójelbe, és hát tényleg egy szép sudár leányzó. Én csak most rád készülve tudtam, hogy ő modellkedett is. Modellkedett is, igen. És még attól féltem az elején, hogy mikor találkoztunk, a zebra másik oldalán jött szembe, és attól féltem, hogy egyszer az lesz, hogy jön velem szembe, és így ott hagy. De ezt meséltem már neked itt ezeken a deszkákon, igen, hogy amikor hazavittem a fényképét apáméknak, hogy adagoljam lassan a családnak, igen, apám nézte a fényképet, Tibik el se fog kapálni. És van egy másik, mikor a disznóvágás csúcspontján nagyanyám a belező horrorfilmeket megszégyenítő jelenettel, zombi horrorfilm, ül a Ganajdomb tetején, és így pucolja a belet. És apám nézte, látott, Tibike, ilyenek nem futkoznak a West Endben, nézd meg öreg anyádat. Állítólag rólam is készültek felvételek. Készült, hát limbohintoztál, Sándor. Limbohintoztam, kultúrát keretek között. A limbohintó műfaját, hisz úgy mentél, mint aki uborkát megy lopni, de ezt meg is tekintették. Hát nagyon jó. Mentek-e valóban ászútra? Hát az Erovivával. Kérlek tisztelettel, frappás bevezetőben én is utaltam rá, hogy Londonban voltam decemberben. Te mikor voltál? 2-szer jártam Londonban, mert a bátyám ott tanít, és nem volt GPS-em ott se, itthon sincs GPS-em, ezért első nap vásároltam egy londoni metróhálózat térképe póló. 11 metróvonal van egyébként Londonban, Dembski megőrült volna, mennyit lehetett volna lopni, 11 metróvonal. De annyit megtehet.
tennék, hogy a Denszkit így elvinném Sánkhájba, és napi 20 órát kellene metrózni. Hogy Gabika, látod? Ilyen a metró, és mindig egy megállóként egy tockós. Látod, ez a metró, ez tiszta! Ez oda megy, ahova kell, Gabi! Tehát nem oda megy, ahova nem kell, Gabi! Itt pontosan nyílik, Gabi! Na, mesztedre hoztad szóba ezt a londoni metró témát. Na de annyit tudtunk, mielőtt éket raktál a történetbe. Emlékezz, 11 metróvonal van. Igen. És annyit tudtunk, rákérdezek, hogy jobban vágható legyen? Igen, persze, hát. Te, hány metróvonal van Londonban tulajdonképpen? Londonban 11. 11? De ezt én 16-ra emlékeztem, csak egyszer meséltem egy Hackneyba, és valaki bekiabált, mert iPhone-osok ültek a nézőtéren, informatikusok, 11 van, szóval nagyon kellett figyelni. És a tárgyi tévedésekre mindig is ügyeltem. Elmondjam, az zetorosod van annyi időnk? Vagy mindenre van, persze. Szóval, hogy van nálunk egy zenetanár, aki oktatja a gyerekeket furujázni, bátyámat őt gitározni, stb. És furuljára oktatta az egyik gyereket, és rögtönzött családlátogatás volt a kocsmából, de ment hozzá az egyik őstermelő a gitártanárhoz. Te tanár úr, te tanár úr, te tanár úr, te. Egész nap a zetorba ütnék, benne volt a lendület. Te tanár, te tanár úr, te. Én? Te, ne gonyolodjál, te tanár úr, te. Ezt a gyereket ne oktasd furuljára. Ennek a zetor van az agyába. A hengerfejek, a karburátorok, pótosifa, a szappar támogatás megy a gyerek fejébe a John Deere traktor. És ezt elmondtam egy falunapon Vesztemre, és végén szoktam mondani, hogy hozzá lehet szólni a műsorhoz. Egy jelentkező volt, szintén zenész, egy őstermelő, egy zetorarcú. Jó volt a műsor, tényleg annyi hülyeséget, hogy bírsz összeszedni? Tényleg beúgyoztam, egyébként is kellett, beúgyoztuk, igen jó volt, tényleg igen jó volt, gyerek, ennyi valóságot. Refe, egyetlen dolog, hülye gyerek, hogy az átorban nincsen karburátor, hanem adagoló. Csak a tárgyi tévedések mondom. Igen, az precízen. No, 11 metróvonal van Londonba. És annyit tudtam, hogy a Szentcsonton felett lakunk. De hogyha jól laktam, akkor eltévedtünk, és egy ismeretlen angol családnál ébredtünk rendszeresen. Kérlek tisztelettel, óhatatlanul is már rácsúsztunk Szent Lászlóra, és hát itt van a nagyszerű Szent Lászlói, itt a B-közép. Itt vannak, és hát azt kérem, hogy egy kicsit mutasd be őket, jó? Itt van például a napszemüveges úr, aki a szomszédfalu, ami nem eshetés. Zsákfalu mind a két irányból, ő ott volt polgármester, és ő mindig napszemüvegben van, ilyenkor is éjjel-nappal, és kérdezte tőle egyszer Ferus, hogy éjszaka miért kell napszemüveg, Laci, bá? Gyerek, az is takar 2 litert. És Ferusnak külön köszönjük, mert kétséges volt ugye, hogy el tud-e jönni. Ferusnak mondta az anyukája, hogy ősszel, hogy Ferus, ásd fel a kertet. Anyu, én arra a földre is haragszom, ami a cipőmön van. Ferusnak egyszer mondtuk, menni akartunk Egyiptomba, vittünk prospektust, Tutenhamon és Mózes programokat szerveztek, és mondta a Ferus, Tutenhamon, Tutenkálmán, minek mész te Egyiptomba, gyere le a kocsmába délután. Mindenkiben van balzsamozva. Itt van tűzoltó nagybátyám, aki bárhova megy, 1,5 perc alatt van kész, szarással, kávéval együtt merezett szakma. Itt van Kaszapista, aki 42 kilóval született, és neki disznóvágás a csengő hangja, nagyon szeretem. Itt van Jenő és a Böllért, és nagyon sokáig azt gondoltam gyermekkoromban, hogy Jenő Simpson Kenta úr, mert mindig csak Simpsonon láttam. És beszélgettünk a kocsmába, hát a Jenőnek csak a filozófiája egy mondatban összefoglalható. Kérdeztem tőle, mert több névnap is van egy évben Jenő, azt hiszem 6-szor van Jenő, egyik ilyen alkalommal felhívom, mondom, Jenő, ma tartod? Ma is. Beszélgetünk a kocsmában, vannak a nagy műfajok a kocsmában, van az élő iviv, hogy a Pistának a kisebbik lánya a Celldömökre építkezett, bejelöli, van, hogy ki mennyit dolgozik, te nem dolgozol annyit, mint én, ne magyarázzá, és van a ki mennyit aludt, én 4 kokáltam, én 3-kor lesefeküdtem, ne magyarázzá. Van a munkahelyi balesetek topik, hogy kit milyen munkahelyi balesetért, hogy levágtak ezért, még egyszer levágtam, mert hogyha már polip lenne, akkor is túlzás lenne, de levágtam, és Jenő így hallgatja. Nekem meg egyszer fejemre esett egy barkasz.
felesége Livi néni, ő nagyon aggódik, Jenő, ő nagyon szereti, ezért nagyon félt is, és úgy hívják a házasságukat kubai válság, mert nagyon régi a kapcsolat. És mondta egyszer apám, hogy hát Jenő nagyon nyugodtan fogja ezt fel. Apám mondta Jenőnek, metszettek a hegyen, hogy Jenő, jön a vihar. Biciklivel. Beszélgetünk a kocsmába, és megjelent Livi néni az ajtóba, pongyolába, amit a Genfi Egyezmény is tilt egyébként, hogy az asszony lemenjen az ember után a kocsmába. Repült a Livi néni, mint az Uma Thurman a Kill Bill-be Jenő felé. Én földre vetettem magamat, katlaharcra számítottam, mint Stalingrádba. A kocsmáros levette a viszkit, mint a western filmekben. Jenő halál nyugodt maradt, nem először ült ezen az érzelmi raftingon. Ezen él. Mi van, mama? Nem tudsz aludni. Az a legszebb, hogy a Livi néni volt az anyakönyvvezető a faluba, és mondták egyszer a kisfia, hogy anya, otthon miért nem úgy beszélsz apával, mint a hivatalban? És az, hogy kedves Jenő, köszöntelek itt a konyhaküszöbön. Kérlek, próbálj meg felkelni, vagy pedig a hivatalban beszélne úgy, mint otthon. Vedd csak ezt a k***t, meg inni fogsz, vedd csak! Lüsű a favágó, aki nem tud itt lenni, mert ő most életmódváltáson van túl, és nagyon szurkolunk neki, alkoholmentes sörrel issza a konyakot, Sanyi, és nagyon Sanyi tartott egy nótaestet reggel 7-kor az udvar közepén, egyik vasárnap, és nem jött ki a lépésbe, esett a kútba. Táncolt, jöttek a tűzoltók, ezerféle bajusszal, egyébként tűzoltó nagybátyám is itt van, hogy a tűzoltóknak van ez a Salvador Dali, Jávor Pál és Ferenc József bajusz, és mikor rágyújt a Ferenc Jóska, többen azt hitték avartűz, rá eloltották, és elkezdtek röhögni, mert egy ember a kút mélyén nótázott, közelebb mentek, leengedték a létrát, hogy majd valamelyik kolléga lemegy érte. Sanyi első mondata a mélyből: ne dobjatok rám földet! Még élek! Apropó legális a pálinkafőzés. Álltunk múltkor a haveroméknál, alkonyodott a távolba gyümölcsfák sziluettje. Mondom, azok milyen fák? Pálinkafák. Hát szemérmes vagy, de azért én megkérlek, hogy édesapádat azért süvegeljük hát meg. Itt van, igen. Van a kapálógép, aminek lelke van, mint Naomi Campbellnek, és az úgy indul, hogy algoritmusa van. Egy rántás, 2 cigi, 3 fröccs. Egy rántás, 2 cigi, 3 fröccs. És közben apám ilyen sámán éneket ad elő a benzintank felett cigivel, mert veszélyesen élünk. Nem igaz, hogy nem indul. Nem igaz, 1 rántás, 2 cigi, 3 fröccs, 1 rántás, 2 cigi, 3 fröccs, nem igaz, hogy nem indul. Van egy valláskutató ismerősöm, aki a Facebook oldalamat szerkeszt egyébként, és mondta, hogy annyira gyorsan zajlott le a modernizáció, hogy van egy csávó, aki villanyszerelő és sámán. És nem lehet tudni, hogy az áram, vagy pedig nem igaz, hogy nem indul, nem igaz, hogy nem igaz, hogy nem indul, és hogyha nagy nehezen elindul a kapálógép, akkor paraszti jetskivé alakul át. Ja, azt a Gödöcs Tibort látták, hallották, köszönjük szépen, mi pedig azonnal